társából. Velem? Éppen ideje, hogy öltözéket váltson. Ebben igaza van. Ez olyan fontos dolog, hogy a Jóisten személyesen között. Hát a Szentlélek közvetítésével, aki ugye a harmadik személy, de rajta keresztül mindig ő szólal meg személyesen. Sajnos, nekem csak ez van. Majd én adok. Önnek, Szentatyám, van olyan régi ruhája, amit már nem hord? Az sem baj, ha nagyon méretem számít. A gyerekeket mindenhol mi jó. Ne foglalkozzék már állandóan azokkal az ágról szakadtakkal. Én úgy értettem, hogy önnek adok egy új ruhát. Nekem? Miért nem szeretne egy szép új ruhát? Mit ért az alatt, hogy új? Amit még soha nem hordott senki. Szeretne egyet, vagy sem? Önre bízom, Szentatyám. És milyen színű legyen? Még ez is? Ha egyszer választani lehet. Fekete. Miért pont fekete? Hát mert sokkal tovább tart, és nem látszik rajta annyira a kosz. Nem szeretne inkább pirosat? Beöltöztetik engem ördögnek a gyerekeim meg otthon. Ugyan már. Miért pirosat? Nem lenne jobb? Én egy egyszerű pap vagyok. Hát majd piros ruhás pap lesz. Ugye csak viccel? Fülöp! Olyannak ismeri 5. Sixtust, aki bármit tett valaha viccből. Tehát egy piros ruhás pap az már bíboros. Akkor bíboros csinálok magából. Belőle. Ha meghal egy bíboros, ki kell nevezni egy másikat. És ha arra az átokfajzat Csirifiszkióra gondol, megkegyelmezhet. Tehát... Ki lenne méltóbb erre ennél? Bárki más. Bárki méltóbb nálam, még az első jöttment is. Ne értsen félre, Szentatyám. Tudom, hogy nem csinálhat bíborost az első jöttmentből, de még az első jöttment is jobb lenne nálam. Szentatyám, könyörüljön rajtam, hiszen én nem érdemlek ekkora kegyet. Mi jót tudnék én tenni? Nem tudnád ugyanazt folytatni, amit egészen mostanáig csináltál, he? Mit csináltam én? Nem csináltam soha semmit. Akkor folytasd ugyanezt a semmit tevést. Kértem én tőled bármi mást is. Vállalod? Állj fel. Könnyű azt mondani. Gyere. Megkérhetem, Szentatyám, hogy segítsen. Jaj. Ajánlok egy üzletet neked. Te kényelembe helyezed magad, és végighallgatsz. Ez szentséget szége. Úgy, a többit meg bízd csak rá.